Sziasztok fiúk, lányok! Itt mindenki kedvenc Creeper jelentkezik, ismételten a 60 Seconds-el, ugyanis nagyon megjött hozzá a kedvem, hogy őszinte legyek. Szeretnék továbbra is achievementeket huntolgatni, néhányat. Jelenleg egyébként megmutatom, így állunk. Az alapok megvannak, viszont az ezután következők azok tényleg jók lesznek. Úgyhogy én szeretnék megint csak összehozni egy győzelmet lehetőleg. És szokás szerint igazából survivalba megyünk, és folytassuk a Little Boy nehézséggel, mert itt lehet achievementeket szerezgetni. Szóval nyomjuk, adventure, nyomjuk. Első nap, na lássuk, milyen készleteink vannak. Ó, egész pofás. Egészen pofás. Ja igen, kaptunk egy ilyen skint mi az Amóra, a legutóbbi Survival Challenge után. Tudjuk így változtatni a készletet, meg a kártyát is. Pofás, meg a flashlightot is, de az most nincs nálunk. Oké, teljes a family. Van izénk? Van. Nincs a térképünk, cserkészőnyünk, zseblámpánk. Kajánk, vizünk, az jó sok van, hál' Istennek. Oké. Menjünk, lássuk, mire leszünk képesek. A barátságos túlélők mentenek meg minket, nem a katonaság, mert azért is jár egy achievement, azt hiszem, hogy a barátságos túlélők mentenek meg. Összepakolunk. Mary Jane úgy határozott, hogy neki születésnapja van, mit adjunk neki ajándékba. Tessék, kártya. Szeretünk volna magunknak egy kis kártyát, de nem itt a shelterben. A falon zöld gombák növekszenek. Megkóstoljuk-e őket? Nem, majd inkább leveses konzerveket egyetek. Nem a konzervet, hanem a levest benne. Jó, amúgy több achievement is most kilátásban van, lehetséges, hogy meg tudjuk őket szerezni, de elsősorban egy zseblámpára volna szükségünk. Timi vajon mikor fog visszatérni? Lehet, hogy soha. Timi 5 nap alatt visszajött, ilyen hamar. A legtöbb dolgot visszahozta, hogy nézem, mondjuk a ízét nem látom a amót. Az amó kivételével mindent visszahozott, hozott egy kaját, egy térképet. Hát ez nem a legjobb, és az ammót elvesztette. Jó, oké, még egy expedícióra szükségünk lesz. Hál' Istennek a bőröndöt visszahozta. Telefoncsöngést hallottunk odakintről. Jó kérdés, hogy működik még ez a telefon. Dolores, ki megy telefonálni. Oké, felveti kapcsolatot Hillvalley-vel. A barátságos túlélőkkel kapcsolatot létesítettünk. Fantörpikus. Igen, felvettük a kapcsolatot. Oké. És milyen jó volt a megérzésem, hogy kellene fog a térkép. Megjöttek a gyaloggaloposok. Keresik a Szent Grált. És hogy útbaigazítást kérnek. Kapnak útbaigazítást. Adnak egy cserébe esetleg valamit? Aha, ahogy nézem, adtak valamit. Egy zseblámpát! Te kedvesek, pont az kellett nekünk. És igen, erre kaptunk még egy ilyen skint. Ami nekem amúgy nagyon tetszik, ez klassz szerintem. Jó, király, esetleg majd még a kutyát is megint a széfet mehetünk kirámolni esetleg a szomszéd szobában. Timi, ő a kis csibész. A kis csirkefogó. Volt benne valami esetleg? Egy kis töltény. Kitartott egy szívben töltényt. Jó, oké, egy Chemotox. A víz sokkal többet ér, mint a Chemotox. Jó, amúgy is haladunk egy achievement felé ezáltal. Mary Jane, ahogy nézem, jó sok mindent visszahozott. A kártyát mondjuk, ahogy nézem, nem. Jó, egy Chemotoxért cserébe egy víz. A suitcase-t és a gázmaszkot visszahozta, hozott 2 vizet, egy rádiót, egy cserkészkönyvet, és elvesztette a kártyát sajnos. Na ez határozottan megérte. Na ez jó. Már csak egy baltaki. Az árnyak között láttunk egy furcsa alakot mozogni. Esetleg csinálunk ellene valamit. Itt a puska. Remélem nem fog tönkre menni. Jó, még megvan. Bármi is volt az a teremtmény, már halott. De a barátságos túlélők hol vannak egyébként? Nem fognak megint jönni? Egy rádió cserbe kaphatunk egy kártyapaklit. Most ezt azért lépném meg, mert amikor a barátságos túlélők jönnek, akkor majd kérnek ilyen játékokat esetleg. És akkor célszerű egy kártyát adni nekik. Jaj, azt nem kellett volna elcserélni a... az sokkal jobban megérni, hogy egy Mojirtót egy dáma játékért. Jó, most igazság szerint a barátságos túlélőkhöz nem kell a rádió, úgyhogy most én elcserélném a rádiómat egy izére. Dolores nem elégszik meg folyadék tekintetében a közönséges
ivóvízzel, neki igenis kávéra van szüksége. Kihozzon neki kávét. Dolores, hozzál magadnak kávét. Ha annyira akarsz, akkor hozzál magadnak. Tessék, hozzál magadnak. Elvesztettük Timit. Rohadjon meg akkor a kis Timi. Akkor miben veszett oda? Hú, Timit kezdem megutalni, hogy őszinte legyek. Percy. Jó, legalább kevesebb éhes száját kellett adni. Jó, megint össze kell csomagolnunk. Odakint egy mutáns mosómedve mászkál. És hogy a cserkészkönyvben utána olvastunk, hogy lehetséges egy bőröntből mutáns mosómedve csapdát készíteni. Készítünk egy csapdát belőle, csináljunk. Hát ha működik. Még megvan a bőrönt, és benne van a mutáns mosómedve. Na, az vicces lenne. Kinéztük reggel a csapdát, a mosómedve kiásta belőle magát. Viszont a suitcase-ben találtunk egy leveses konzervet. Na ez jó. Ez jó, a kaja úgy is fogyott. Esetleg... Jó, vigye a zseblámpát. Hát van azzal, hogy majd itt észrevesz dolgokat. Jó, 20 még nem annyira veszélyes elméletileg. A 40. nap után kezd veszélyessé válni a környék. Na, a szenitíveket most elég jó állapotba tartom. Ezzel kiegyensúlyozom azt, hogy meghalt a gyerekük. Meghalt a kisfiúk, Timike. Amúgy egy fenét, mibe halt volna meg? Nem voltak banditák, semmi veszélyes nem volt. A tesók visszatértek, és azt szeretnék, hogy az egyikünk segítene neki kiszabadítani a testvéret, akit a banditák elkaptak. Dolores, mennyi dolgozni? Egy kis cetlin kaptunk egy címet, amin egy bolt van valami, vagy valami hely, ahol supply-okat szereztetünk, van megadva, elmegyünk oda. Mary Jane, menjél! 35. nap. Megvan még Mary Jane, volt ott valami? Visszaszereztük a térképet! Yes! Yes! Jó, nem küldünk ki továbbra is senkit. Most nem kéne bepakolnom egyébként, mert hogy várnom kéne azt, hogy a barátságos túlélők jöjjenek. A térképen megláttunk egy X-et, vagy valami jelzett helyet, ahol talán van valami. Miért csinál megy oda? 37. nap. Több mint egy hónapja vagyunk már lent a shelterben. Elszakadt a megint elvesztettük a térképet. Szórakozol velem? Jó, mondjuk nem a térképben van a legnagyobb szükségünk jelenleg. Valaki emlékszik arra, hogy mit mondtam nagyjából 1 másodperccel ezelőtt? Hogy nem a térképre van a legnagyobb szükségünk, és itt vannak a barátságos túlélők, akiknek térkép kéne. Gratulálok! Gratulálok, Mary Jane! Gratulálok! Te szakítottad el a térképet. Ó, ez a kogyus. Nem tudunk sajnos rávilágítani, mert Mary Jane eltörte a zseblámpánkat. Hú, utálom Mary Jane-t. Mary Jane-t hivatalosan is megutáltam egy kicsit. Megőrültünk. Te jó Isten. Ted és Dolores megbolondult. Jó ég. Crazy. Megőrültek. Ted és Dolores beleőrültek Mary Jane-be. Hát Mary Jane-be én is beleőrülnék. A közeli parkban van egy park. Próbálunk egy kicsit horgászni az öreg bőröndel. Próbáljunk. Miért nem? Ma az összes ilyen fura eventet kipróbáljuk. Elveszett a suitcase. Ez az! A víz elvitte a suitcase-t, de a suitcase-ből kimosódott egy térkép a földre. Amúgy nem azért mondom, de amikor ezt a suitcase-t mosómedve csapdának használtuk, akkor találtunk benne egy leveses konzervet. Miért nem tudtuk már akkor megtalálni a térképet? Ez az én nagy kérdésem. Elvileg akkor is ott volt. Jó, most már jöhetnek a kis cserkészek. Miért mondtam azt, hogy kis cserkészek? Nem a kis cserkészek, hanem a túlélők, az ikrek. Kis cserkészek. Miért mondtam azt, hogy kis cserkészek? Ne haragudjatok, de ez valahogy nagyon vicces. Jó, nem kell, továbbra sem kell Sharikov. De miért nem izéltem Sharikovot? Hát az megjavította volna a sanity-üket. Miért nem izéltem Sharikovot? Miért nem hoztam Sharikovot? Miért én visszahoztam a puskát? 1 kaja, 2 víz. Jó, ez végül is jól jön. Most az egyszer ügyes volt, csak kérlek most ne szedd szét a térképünket. Jó. Na, most jöjjenek az ikrek. Miért mondtam azt rájuk, hogy kis cserkészek? Jaj, hülye vagyok.
Miért van olyan érzésem, hogy még egy rakás lépés hiányzik, hogy az ikrek ki tudjanak minket menekíteni? Valahogy nagyon távolnak érzem azt, hogy megmeneküljünk velük. Pedig amúgy lehet, hogy annyira nem távoli. Miért folyton kereskedők jönnek, hallod? Miért? A játék valamiért nagyon azt akarja, hogy vegyek moírtót, úgy látszik, de én nem akarok moírtót venni. Moírtó amúgy elpusztítottak egy leveses konzervet. Oké, baj van, jelentem. Baj van, Houston. Csak kirámoltak minket? Kirámolták a készleteinket, aztán megmenekülést azt nem szándékoznak nyújtani nekünk? Nem hallgatunk rádiót. Nem tudom. Mi volt ez a harmonikázás? Elfáradtunk attól, hogy nem hallgattunk rádiót. Hogy? Miben fáradtunk el? Valaki ki akar menni, hogy a kint lévő mutáns és állatkáknak egy posztapokaliptikus show-t rendezzenek. Menjenek! Tudjátok mit? Nem érdekel. Itt vannak a csótányok. Hellóztok. Mi a pálya veletek? Még ők is megjöttek. A végére minden is itt lesz. A csótányok felálltak egy ilyen sorban, felsorakoztak, és úgy tűnik, hogy arra várnak, hogy egy zenei előadást adjunk elő nekik. És adjunk el nekik zeneszót. Mi a rák ez az event? Ez nem volt ez már korábban? Nem emlékszem hirtelen. Adjunk minden esetre. Kapta egy achievementet érte. Lol. Mi a rák volt ez? Elmentek. A csótának nagyon kis viccesek voltak, amint elkezdődött a zenezó, izeknek mozogtak, még táncoltak is egymással. Mindenféle szép formációt felvettek. Majd elmentek, de nem sokára visszajöttek és hoztak nekünk készleteket. Egy kaját és egy vizet. Na, és el is mentek. Erre vártak, hogy zenéljenek nekünk. Srácok, ha az otthonatokban vannak csótányok, egy harmonika kell, semmi több. Banditák! Hát már éppen hiányoltam őket. Oké. Itt a puska. Itt a puskám, hol a puskám? Nézd csak, itt van a puskám. Az ikrek akarnak van. Miért a puskámat használtam el? Az ikrek az ottani csótányok ellen akarnak valamit tenni. Na, még milyen jó egy figy fenét. A csótányok a legjobb, legkedvesebb teremtmények a világon. Nem. Nem segítünk a csótányok elpusztításában. Amúgy meg valószínűleg de kell majd segítenünk, mert hogy máskülönben nem jönnek el értünk. Jaj. Áldozatot kell majd hoznunk a saját megmenekülésünk érdekében. Az utcánkban mindig is élt egy öregember, akit Jimnek hívtak, Jim bácsi. És nem gondoltuk valaha is, hogy Jim bácsi képes lesz túlélni egy atomkatasztrófát, márpedig úgy látszik, hogy sikerült neki, ugyanis ma itt mászkált az utcánkban. Találkoztunk vele, beszélgettünk, és úgy látszik, hogy ránk akar tukmálni, el akar nekünk adni egy követ, egy állítása szerint szerencsehozó követ. Oké. És miért kéne nekem megvennem ezt a bizonyos követ? Ja, hogy nem... nem kerül semmibe igazából, csak nem el akarja, hanem nem eladni akarja, hanem csak ide akar nekünk adni. Elfogadjuk-e? Hát fogadjuk el. Miért nem? Elfogadtuk a szerencsehozó követ, talán majd jó lesz valamire. Hol vannak azok az ikrek? Szeretném látni őket. Már igazán annyi mindent tettünk már értük, hogy ők is tehetnének értünk egyszer az életben valamit. Egy sérült tank van a közelben. Megnézzük, hogy van-e benne valami. Dolores! Nézd meg! Mary Jane nem tudta kibetűzni ezt a szót itt. Dolores szeretne neki egy kis magánórát tartani. Őrülten? Egy őrült ember tanítgatni fogja a lányát? Tudjátok mit? Tanítgassa. Hát, ha lesz eredményeképpen valami. Egy puska! Én nem tudok sokat Doloresről, de szerintem ő a legjobb tanár a világon. Tehát ha nekem ilyen tanárom lenne, hát húha. Akkor már csináltam volna pár nem igazán legális dolgot. Annyira jól sikerült az oktatás, hogy csináltak egy puskát. Ez... igen. Banditák, visszatértek.
A harmonika, tessék. Ikrekkel mi van egyébként, ők így felszívódtak? Úgy döntöttek, hogy nincs ránk szükségük? Oh no. Ted elhagyott minket. Egy másik nőért. Visszatértek az ikrek. Vigyétek a puskát. De most már ennyi. Nem tudom megvédeni magam a banditák elől sehogy. Dolores is nem sokára el fog hagyni minket egyébként. Ő is nem sokára ki fog rohanni, mert annyira megőrültek, hogy már el fogják hagyni a sheltert. Az ammuníció eltűnt, meg kéne keresnünk. Nem tudjuk megkeresni sajnos. Itt lesz a vége, nem sokára? Versenyfutás az idővel. Előbb jönnek a tesók, mint ahogy Dolores elhagyja a sheltert. Zöld pizsamások. Kopogtatnak. Beengedjük-e őket? Engedjük. Nem érdekel. Vége. Ennyi. Dolores itt hagyott minket. A zöld pizsamások hoztak egy rádiót. Ez egy szomorú nap a család számára. Találtunk egy cetlit, amin az állt, hogy Dolores elhagyott minket. Nem tudjuk igazából, hogy miért csinálta ezt, de sok szerencsét kívánunk neki. 71 napig maradtunk életben. Dolores elhagyott minket, hogy betesítse a küldetését, vagy valami ilyesmi. Fantasztikus. De, Mary Jane 10/10, ahogy életben maradt. Jó, Perished. Fantasztikus, de nem ez a lényeg igazándiból. Nem ez a lényeg, hanem az, hogy újabb achievementeket szereztünk meg. Meg is mutatom. És tovább építettük egyébként ezt a tankot. Itt van, megszereztük a kapcsolatlétesítést. Kapcsolatba léptünk az új életformákkal. És diszkócsótány. Játszunk le nekik zenét. Szájharmonikával zenét játszottunk, és annyira jó volt, hogy táncoltak rá. Ennyi. Megvan. 2 nehézen megszerezhető achievement pipa. És igaz, vesztettünk, de ez még nem jelent semmit. Úgyhogy köszönöm szépen, hogy itt voltatok. Sziasztok!